itt Hatvanpusztai kastélyhoz vezető utat le fogják aszfaltozni. Szépül az ország. Annyit kell még tudni róla, hogy a Duna Aszfalt építi az önök pénzéből, az a Duna Aszfalt, akinek a tulajdonosának van egy akkora jachtja, mint a Mészáros Lőrincnek, és akinek a tulajdonosa Szijjártó Pétert is vendégül látta. 100 millióból Tihanyban építettek egy ilyen villát. De ezért kell nekünk az Európai Uniós adófizetők pénze. Másik irány! Kevés politikus van Magyarországon, aki annyi éven át olyan kitartó makacsággal ment volna szembe a hatalommal, mint Hatházi Ákos. Az egykori állatorvos Szekszárdról indulva újra és újra előállt dokumentumokkal, szerződésekkel, fényképekkel és történetekkel arról, hogyan működik a Fidesz hatalom Magyarországon, ahol a korrupció nem mellékterméke, hanem lényege és meghatározója volt a rendszernek. Teljesen jogtalanul, nyilvánvalóan semmilyen joguk nem lenne elküldeni. A rendőrök védik ezt a félkész mezőgazdasági üzemet. Én nem tudom, hogy kit zavarunk itt. Rendőrurak, hol vannak? Hatházi Ákos sokan hősnek látják, mások megszállottnak, sőt, időnként talán túlzottan erőszakosnak is, de abban kevesen vitatkoznak, hogy ez az ember különálló fejezetet írt a magyar ellenzék történetében. Ebben a mostani podcastben nem csak a pár hete leköszönt politikust látjuk és halljuk majd, hanem azt az embert, aki több mint egy évtizeden át vállalta a konfliktust, a vesztességet és a kockázatot, és próbálta leleplezni, illetve megváltoztatni Magyarország korhat politikai viszonyait. Láttuk a Fideszben, hogy nincs demokrácia. Már ez az első ügy bemutatta, hogy ez mind csak színjáték. Ez a fajta rendszer, ehhez kellett az Orbán meg a Simicska, és komoly szellemi teljesítmény volt ezt a rendszert kiépíteni. Ha mondjuk, hogy a mi oldalunkon nem számítanak a dolgok, a másik oldalon meg számítanak, akkor nincsen rendszerváltás. Az tény, hogy nem lettem egy megkeseredett valaki. Pedig lehetne, tehát tényleg ennyi bűntől ennek lehet, hogy lehetne ilyen beszélye. Podcastünk vendége ezúttal tehát Hatházi Ákos. Az elmúlt néhány hétben sikerült már visszaszokni a civil életbe? Nem kellett visszaszokni, mert én azért mindig részben annak gondoltam magam, a rendelőbe se kellett visszaszokni. Azt mondtam, hogy ez egy nagyon fontos, hogy az embernek legyen meg egy ilyen hátországa, legyen hova visszamenni, és ez hála Istennek meg is van. Ha úgy vesszük 20, ha úgy vesszük 13 évnyi aktív politikai élet után, mi volt a legszokatlanabb ebben a régi új életébe, amiben május óta tehát visszarázódott, már úgy értem, hogy napi szinten is? Talán az, hogy nem kellett minden nap, vagy minden este a következő napi posztokat, meg a következő napi megjelenéseket nézni, tehát ma már megtehetem, hogy 2 vagy 3 napig nem is olvasok újságot, vagy nem is gondolkodok azon, hogy mit kéne csinálni, de abba meg csalódnom kellett, hogy én azt hittem, hogy ezt hetekig meg fogom tudni csinálni, ez nem így van, bár azt nem is ígértem sose, hogy nem fogok megszólalni olyan ügyekben, amikor úgy gondolom, hogy meg kell szólalni. Na, mielőtt belekezdünk az érdemi beszélgetésbe, ahogy minden alkalommal, minden vendégünk esetében, röviden összefoglalom az ön eddig életének legfőbb állomásait, jellemzőit is. Hatházi Ákos 1974-ben született Debrecenben, 52 éves. Apja állatorvos, anyja kertészmérnök volt, 2 húga közül az egyik bíró, a másik pszichológus, gyógypedagógus, öccse vegyészmérnök. Hatházi Ákos 1988-ban végezte el az Állatorvostudományi Egyetemet. Állatorvosi pályát Szekszárdon kezdte alorvosként, de 2001-től már szakmai irányító lett a helyi állatgyógyászati központban. 2009 óta tulajdonosként vezeti a Szekszárdi Központi Állatkórházat, fő szakterülete a kisállatbelgyógyászat, illetve a laboratóriumi diagnosztika. 2006 és 2014 között szekszárdi önkormányzati képviselő volt a Fidesz színeiben. Országos ismertséget 2013-ban a trafikbotrány feltárásával szerzett. 2014-től a Legyen Más a politikában tevékenykedett, 2016 és 2018 között az LMP társelnöke volt. De 2018-ban kilépett az LMP-ből, attól kezdve független képviselőként dolgozott. Sokféle politikai akciója között 2018-19-ben például országos aláírásgyűjtés szervezett az Európai Ügyészséghez való csatlakozásért.
2018-tól a kormányellenes tüntetések egyik szervezője és kulcsszereplője lett, így 2025-ben elindította a Nem hagyjuk abba tüntetés sorozatot, de 2025-ben és 26-ban több alkalommal akciózott az Orbán család 60 pusztai birtokánál is. Idén áprilisban választókerületében azonban csak harmadik lett az országgyűlési választásokon, ezért bejelentette visszavonulását a politikától. Idén május óta ismét állatorvosként dolgozik Szekszárdon. Felesége logopedagógus, de jelenleg az állatorvosi rendelőt és patikát menedzseli. 4 gyereke közül 25 éves nevelt fia a közigazgatásban dolgozik, 22 éves másik fia Bécsben állatorvosi egyetemre jár, a harmadik 19 éves fia most érettségizett, 10 éves lánya általános iskolai tanuló. Hatházi Ákos egyetlen kitüntetése a Népszabadság szerkesztőitől kapott emlékérem. Hobbija a repülés, lovaglás, orgonálás és biciklizés. Amikor például berepült a 60 pusztai birtok fölé, akkor mindig önvezette a kisgépet is? Persze, persze. Na jó, ha nem tévesztettem egyetlen adat esetében sem, pár másodpercig kérem még a türelmét, bejelentkeznek támogatóink, aztán tényleg elkezdjük. Fedezze fel Ázsia szépségeit az OTP Travellel, az ázsiai utazások szakértőjével. A fontos pillanatokat személyesen kell átélnünk. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Ebben a mai podcastben Hatházi Ákos korábbi országgyűlési képviselővel, jelenlegi állatorvossal beszélgetek a lelkiismeret politikai áráról, a kitartás határairól és arról, mit jelent ma Magyarországon nem félrenézni. Azt előre kell bocsátanom, hogy ezúttal egy olyan volt politikus kérdezek, mert aktív politikusokat ide mi nem hívunk, aki sok szempontból kulcsfigurája volt az Orbán érának. Kezdjük talán azzal, hogy mondja el, hogyan lett ön állatorvosból politikus? Én egy introvertált ember vagyok, nem voltam soha egy nagy közösségi ember, de a politika meg érdekelt, gyerekkorom óta olvastam az újságokat, és szerettem volna néhány dolgot ott Szekszárdon rendbe tenni, olyan banális dolgokat, mint hogy a buszmegállókban legyen fedett buszváró, mert Szekszárdon nem volt, és ilyen apró elvárásaim voltak, és én azt gondoltam, hogy a helyi politikában én ezt nagyon szépen meg tudom csinálni. De én nem akartam politikus lenni, közéletben is csak annyit, hogy pár dolgot ott rendbe tegyünk. 2004-ben lépett be a Fideszbe, de miért? Mi vonzotta a nagy politikában, és mi vonzotta az addig már például a Szent Koronát, a Dunán a parlamentbe úsztató, illetve állami gazdaságokat privatizáló, önmagát a hazának kikiáltó Orbán Viktor vezette pártban? Mi vonzott egy ilyen pártban? Azt már akkor is láttam, hogy ha az ember valamit el akar érni, akkor ahhoz egy párthoz kell csatlakozni. És nyilván az én neveltetésemből, meg nem tudom én habitusomból, meg az én elképzeléseimből az akkor fellelhető pártok közül ez számomra egy elfogadható dolog volt. Voltak visszásságok persze, de a másik pártban is voltak, és az szerintem egy vállalható döntés volt sokaknak. Amire büszke vagyok, hogy ők már 98-ban is hívtak engem. A Fidesz? A Fidesz a 98-as választásnál is hívtak, hogy menjek esetleg önkormányzati jelöltnek, és akkor nagyon tudatosan én azt mondtam, hogy köszönöm, nem. Én 98-ban végeztem az egyetemet, és én azt mondtam, hogy akkor fogok majd politizálni, hogyha már van egy önálló egzisztenciám, hogyha én megtanultam a szakmát, meg ha már jönnek hozzám, meg már van saját fizetésem, azért, mert tudta az ember előre, hogy sajnos egy politikában előfordulhat, hogy olyan kompromisszumokat kéne kötni a túlélésért, amiket esetleg már nem tudok vállalni, és hogy ezeket a kompromisszumokat ne kelljen megkötni, az embernek legyen egy hátországa, legyen egy egzisztenciája. Erre a beszélgetésre készülve több olyan ellentmondást találtam, amelyeket gondoltam, hogy ha már találkozunk, szóba hozok. Például Gyurcsány összödi beszédét követően 2006 és 2010 között Orbán szabályos puccsista politikát folytatott a Gyurcsány kormány megbuktatásáért. De Orbán már a 2006-os választási kampányban is hazugságok tömkelegével akar nyerni, például azzal, hogy egy mandulaműtét 300 000 forintba fog kerülni, akkoriban a választóknak szóló telefonhívásokban több százezeres műtétekről beszélt. Ez nem zavarta? A mandulaműtét az nem. Amikor a 300 forintos vizitdíj volt, az zavart. Azonban
az volt a meggyőződésem, ma is egyébként az a meggyőződésem, hogyha ott Gyurcsány miniszterelnök úr ennek a beszédnek a kiszivárgásánál lemond, akkor megspórolhattunk volna 16 borzalmas évet. Akkor indult el az a örvény, hogy nincs a dolgoknak következménye. De ami abból az időszakból tanulság, szerintem most is, ez egy nagyon fontos tanulság, hogy láttuk a Fideszben, hogy nincs demokrácia. Tehát pláne ugye a második választás, amikor elvesztette 2006-ban a választást, ugye ez még az összödi beszéd előtt volt, láttuk, hogy nincs a pártban demokrácia. Ez miből lehetett látni a Fideszen belül? Hát nem nagyon kérdezték a véleményeket, sokszor voltak például ilyen dolgok, amikkel sokan nem értettünk egyet, de akkor még ez egy vállalható döntésnek tűnt, hogy igen, ellenzékben legyen a párt az fegyelmezett, ellenzékben lehet, hogy szükség van egy ilyen egységesebb kommunikációra, de nagyon sokan meg voltunk győződve, hogy amikor megnyeri majd a Fidesz ezt a választást, akkor egy kapcsolóval át lehet kapcsolni a üzemmódot a belső diktatúrából a demokráciába, hiszen akkor már nincsen szükség erre a fegyelemre, viszont szükség van sok vitára, amiket egy kormánypárton belül le kell folytatni. De aztán rá kellett jönnöm, hogy ez nem fog megtörténni, amikor megláttuk a kormány struktúrát, amikor megláttuk a szuperminisztereket, és megláttuk, hogy kiket tett oda az Orbán, egészen gyenge embereket. Navracsics el is mondta, hogy azért így csinálta, mert 2002-ben zavarta az Orbánt, hogy jönnek az erős miniszterek és verik az asztalt. És azt mondta, hogy neki ez nem kell, majd ő akar dönteni, és én akkor megijedtem, hogy baj lehet. De ön 2006 és 2014 között, vagyis még a fideszes korrupciós hálózat kiépülésének első éveiben is a Fidesz színeiben volt szekszárdi önkormányzati képviselő. Az Orbán-féle 2010-es médiatörvény, amely a ráépülő intézményrendszerrel ellehetetlenítette tulajdonképpen a független sajtót, majd a 2011-es alaptörvény, amelyel Orbán egyebek mellett bebetonozta a saját embereit a korábban független intézmények élére, vagy a bíróságok elleni támadások, vagy az alkotmánybíróság kiüresítése. Tehát a demokrácia leépítésének súlyos következményei, mindez akkoriban hogy nem zavarta annyira, hogy akár megfontolja a kilépését is a Fideszből. Nyilvánvalóan a trafik törvény az a utolsó csepp volt a pohárban, de be kell látnom. Sajnálatos módon elég sokáig kitartottam, és én tényleg bíztam abban, mert megvolt a lehetősége, hogy esetleg lesz a párton belül egy ilyen megtisztulás. Azt mondják, hogy az Orbán zseni, mindig mondom, hogy nem zseni, ő csak használta azokat az eszközöket, amiket nem szabadott volna használni. Például 2010-ben bejelentette, ez is egy populista szólam volt, hogy hát túl nagy a parlament, csökkentsük le a parlamentet. És azt is mondta, hogy ezen túl majd nem lehet valaki egyszerre polgármester és képviselő is. És onnantól kezdve, hogy ezt elfogadták, akkor onnantól kezdve lehetett tudni, minden képviselő tudhatta, hogy ha a fene-fené teszik is, akkor sem biztos, hogy képviselő lesz. Onnantól kezdve gyakorlatilag a parlamenti fideszes képviselők munkája az olyan volt, mint egy ilyen reflex vizsgálat, amikor felvinnan egy lámpa, és gyorsan meg kell nyomni, hogy amikor jön a parlamentbe a szavazás, ki tudja hamarabb megnyomni az igent, mert a Kubatov majd nézi, és aki hezitál, az majd lehet, hogy rossz pontot kap. Az a folyamat, ami ugye elvezetett nálam ahhoz, hogy 2013-ban kilépjek, az már hamarabb kezdődött, ugyanis szép lassan lehetett látni Szekszárdon, hogy nem úgy vásárolgat a város dolgokat, mint ahogy kellene. Csak az ember bízott abban az elején, hogy ez ugye egy helyi probléma, és a mi polgármesterünk az ilyen különösen huncut, meg van még néhány ilyen, de hát majd ugye a felső vezetés ezeket szépen rendre utasítja. Hát nem ez lett a vége. Tehát jóhiszemű volt, és kicsit naív, lehet azt mondani. Nekem van egy ilyen élet stratégiám, hogyha az ember állandóan mindennel szemben él a gyanúperrel, és semmiben nem tud bízni, az valószínűleg egy rosszabb élet. Én ezt viszonylag fiatalon úgy fogalmaztam meg, hogy az ember mindig adjon egy esélyt, legyen naív, és amikor aztán ez nem jön be, akkor már utána lehet persze realistának lenni.
Na de miért épp a trafikok államosítása jelentett fordulópontot az ön számára? Csak azok kedvéért, akik elfelejtették, az Orbán kormány 2011. december és 2012. szeptembere közötti időszakban döntött a hazai dohánykiskereskedelem teljes államosításáról és koncesszióba adásáról, amit ugye mindenféle álságos érvekkel indokoltak, például a fiatalkorúak védelmével. Önnek, ha jól néztem utána, körülbelül fél év múlva esett le a tantusz, amikor Szekszárton a trafik mutyi valós céljaival szembesült, noha a lapok ezt már jóval korábban és folyamatosan megírták. De érdekes mód még ezt is akkor a Fidesz érdekeivel indokolta. Miért volt ilyen nehéz felismerésre jutnia? A különleges az volt benne, hogy ez nem egy szimpla korrupciós eset, nem csak arról van szó, hogy egy adófizetői pénzt ellop egy politikus, és vesz belőle jachtot, vagy 60 pusztát épít belőle, hanem ehhez először kis egzisztenciákat kellett elvenni. Volt egy kolléganőm, akinek a szüleinek volt ilyen kis boltja, és tudtam azt, hogy ez a cigaretta nem azért fontos, hogy az a 4%-os árrést megnyerjék rajta, hanem ha valaki bemegy cigarettáját vásárolni, akkor már vesz náluk egy kis tejet, egy kis kenyeret, megvásárol ezt-azt. És ők elmondták nekem, hogy nagyon aggódnak emiatt a új rendszer miatt, mert ha ők nem nyerik meg a cigaretta koncessziót, nem árulhatnak cigarettát, akkor ők tönkre fognak menni. Mint ahogy aztán ez meg is történt, több tízezer ilyen kis bolt megszűnt. Ez nagyon hasonlít ahhoz, mint ami a nagyszüleimmel történt, a kommunizmusnak hívják, vagy nem tudom, szocializmusnak, amikor elvették a földet tőlük, tehát volt egy megélhetésük, volt egy földjük, és egyik napról a másikra azt elvették, vagy amikor elvették a villákat, meg a boltokat. De érdekes mód még ezt a trafikmutyit megértette. A HVG-hun 2013. április 30-án jelent meg a cikk, ezzel a címmel a fideszes képviselő ön leleplezi a trafikmutyit. Azt mondja, a Fidesznek hosszú távon azzal teszem a legjobbat, ha elmondom ezeket a dolgokat, rövid távon biztos, hogy kellemetlen, meg pár százalékkal csökkenhet a népszerűség, de úgy gondolom hosszú távon ez az, ami segíthet ennek a pártnak. Tényleg meggyőződésem, hogy a Fidesznek nagyon komoly erkölcsi és szellemi tőkéje van. Tehát itt egyfajta megértést tanúsít még. Persze, mert azt továbbra is állítom, hogy akkor abban a Fideszben volt egy komoly szellemi meg erkölcsi tőke, amire aztán nagyon gyorsan erodálódott, és bíztam abban, hogy ha ezt megmutatom, hogy itt mi ment, akkor az egy megtisztulási, egy megújulási folyamat lehet belőle. Utólag már tudom persze, hogy ez azért egy túlzott naivitás volt, de amikor ugye a sajtó kihozta, megjelentek a nyertesek, akkor én írtam 3 helyre, Index, akkor még az Origó normális újságot, meg a HVG, írtam, hogy jó napot kívánok, én egy szexuális képviselő, és nekem bizonyítékaim vannak, hogy itt korrupció történt, és de a legutolsó csepp, az a Lázár Jánosnak a tipikus, van egy ilyen cinikus mosolya, erre úgy emlékszem, mintha ma lenne, valami sajtótájékoztató volt, mögötte valami lépcső volt, és akkor kérdezték erről a koncesszióról, hogy úgy tűnik, mintha itt visszaélések lettek volna, és akkor mondta, hogy hát álljon elő, akinek bizonyítéka van rá. Hát mondom, franc egye meg, hogyha ezt kéri a Lázár úr, akkor nekem van. Feleségemmel megbeszéltem, azt hittem, hogy ő azt fogja mondani, hogy dehogy is, hát ne, hülye vagy. De ő azt mondta, hogy ez egy nagyon komoly dolog, ha erre nekem tényleg van bizonyítékom, akkor ezt muszáj bemutatni. És akkor ott előállt? És akkor ugye elküldtem ezeknek az újságoknak ezt a információt. Na, de azt nem értem, miért nem Lázárhoz fordult közvetlenül, miért az újságokhoz? Annyit azért az ember tanul, hogy a nyilvánosság az ad egy bizonyos védettséget. Az egy más kérdés, hogy akkor fölhívtak engem a pártból, hogy kivel akarok beszélni, és akkor még, az például naivitás volt, hogy én akkor azt mondtam, hogy jó, vagy a Kövér, vagy a Kubatóval. Kubatóval azért, mert tudtam, hogy nagyon nagy a hatása, másként meg akkor még ő olyan emberarcú fideszes volt a Kövér, és mondom, ő ha meg talán ő, nem is ő lopott, később kiderült, hogy testvére volt, aki sokat lopott, ő nem lopott. És akkor azt gondoltam, tegyünk egy próbát, végül aztán nem fogadott egyik se. Na de miután beszámolt a HVG-nek arról, hogy hogyan zajlott Szekszárdon ez a bizonyos trafik privatizáció, Szili László, aki akkoriban blogger volt, azt írta, idézem, egy igazi belső ember, egy vitézi címmel, és ki tudja, talán Szijjártó Péter tetoválással is rendelkező, 8 éve Fidesz képviselő, folyékonyan kommunistázó állatorvos. Miért alakulhatott ki ez a kép önről? Ez így nem teljesen állja meg a helyét, tehát Szijjártó
tetoválásom egészen biztos nem volt. Vitézi címem az van, arra annyiba vagyok büszke, hogy a dédnagyapám ugye harcolt mind a két világháborúban az ország mellett, és ugye így kapott vitézi címet, és aztán a dédnagyapám emlékére mi is fölvettük, mint ahogy aztán sajnos ebből a vitézi történetből nagyon komikus dolgok lettek. És akkoriban folyékonyan kommunistázott is? Nem kommunistáztam folyamatosan, de nyilván az előző baloldali kormányokkal nem voltam elégedett. Szerintem, ha így sorolni kellene, akkor azoknak a teljesítménye rosszabb volt, mint a 98 és 2002 közötti teljesítmény. Rosszabb volt a Hor kormány teljesítménye, mint a Fidesz első kormányáé? Szerintem igen, de a következő baloldali kormányok teljesítménye az mindenképpen rosszabb volt. Szerintem az egy zsákutca volt, sok minden oda vezethető vissza. De rendszerváltás idején ön 15-16 éves volt, tehát nem igen tapasztalhatta meg a maga valójában a Kádár rendszert, azt meg végképp nem mondjuk a Rákosi diktatúrából és az 56-os megtorlásokból hogyan lett végül frigider kommunizmus, amely bizonyos feltételek mellett élni és gyarapodni hagyta az embereket. Én korai érett gyerek voltam, olvastam az újságot, és ugye én azért hallottam otthonról sok mindent, hogy mi volt korábban, és azért nekünk nem volt olyan nagyon egyszerű életünk 1990 előtt. Szegény édesapám állatorvos volt, de kutató állatorvos, el lehet képzelni, mennyit keresett, és azért, hogy hóról hóra éltünk akkor. Ugye az édesapja lelkész volt, ráadásul a másik nagyapámtól ugye elvették a földjeit, ő egy főiskolai tanár volt, szintén nem egy nagyon gazdag ember. Ezek a őseim, úgymond nagyapáim, édesapám rengeteget dolgoztak. Apu úgy volt, úgymond idézőjelben üldözött, hogy nem mehetett, kikapott volna egy lehetőséget, hogy kimehetett volna Angliába, már meg is volt az útlevele, aztán mégsem engedték, ő nagyon jól tanult. Vagy például úgy volt idézőjelben üldözött, hogy őt nagyon érdekelte a sejtbiológia, a biokémia, tehát maradhatott volna benne az egyetemen, várták is, de egyszerűen anyagilag ezt nem engedhette volna meg magának. Egyébként én sem. És a szabadság hiánya sem tetszett. Tehát nyilvánvalóan ott 88-ban már a legvégén máshogy volt, de nem tudom én, 86-ban még ugye tapsolni kellett a hülyeségeknek, és látta az ember a legnagyobb hülyeségeket is, amit most reméljük, hogy magunk mögött hagytunk. Egyébként több korábbi újságcikkben megtaláltam a történetet, hogyan szervezett például sztrájkot középiskolás időszakában, az iskolában, a Pécsi Gimnáziumban, megakadályozandó, hogy a miniszteri döntés ellenére továbbra is oroszt kelljen tanulniuk. Ez 1989. júniusában történt, tehát még a rendszerváltás előtt, de már nagyon is a rendszerbomlás időszakában. Akkor már ugye megalakult az ellenzéki kerekasztal, majd a nemzeti kerekasztal is, ahol az állampárt, az MSZNP képviselői is ott ültek a tárgyalasztalnál, és nem kivezényelték mondjuk a munkásőrséget az akkori ellenzék ellen, amivel Grósz Károly egyébként az MSZNP akkori főtitkára fenyegetett, hanem ők is részesei voltak a rendszerváltás kidolgozásának. Önben felmerült-e, kérdezem, hogy ez már nem az a kommunista párt, amelyik adott esetben a családjának kárt okozott, és ilyen nehézkessé tette az ön gyerekkorát, illetve családjának az életkörülményeit. Persze, hogy felmerült, mert láttuk ugye, hogy más szelek fújnak a vége felé, tehát ez nyilvánvalóan is ez egy jó élmény volt, de azért az is fölmerült, hogy azért azok az emberek, akik igaz, hogy a végén lebontogatták, meg igaz, hogy a végén úgymond kiugráltak. Vajon ezekre az emberekre mennyire van szükség úgymond egy új rendszer felépítésében? Szerintem az elmúlt nem tudom hány évnek, 30x évnek már eltelt ugye az úgymond rendszerváltás óta. Az egyik tanulsága, hogy azért az nagy baj, hogyha azokat az embereket, akik kiszolgáltak egy rossz rendszert, azokat az embereket végül mégis pozícióba hagyunk. Nagyon sok ember maradt pozícióban. Tehát ahova eljutottunk most, ez lehet a mostani nyomorunknak a hibája vagy az oka. Amikor például megalakult a parlament a rendszerváltás után, és utólag derült ki, hogy annak a fele, nem csak a
OTP-ben, nem csak az utódpártban, hanem az úgymond ellenzéki pártokban is, akik képviselők lettek, annak a fele szó szerint az korábban kollaborált, együttműködött a rendszerrel, besúgta a saját ismerőseit. Volt Szexárdon egy kisgazdag képviselő bácsi, nagyon aranyos volt, kedves volt, érdekes módon lehetett magánpraxisa fényképészként. Róla például kiderült, hogy nem csak beszervezve volt, hanem ő konkrétan küldte mindig ezeket a dolgokat. Ezek az emberek ne vezessenek országot. Na de az ön egykori pártjában, hát a Fideszben is, majdhogy nem a fele egykori MSZNP tag volt. Később látta az ember, hogy jönnek ezek a pedigrék, és ez nem jó. Ez nem jó. A Fidesz ugye a rendszerváltáskor a liberális internacionálénak volt a tagja, meg az Orbán a elnök helyettese volt, és hát tulajdonképpen örült az ember, hogy megjött az esze, amikor átment egy ilyen jobbközép polgári kormányzásba. De az említett 2013-as HVG interjúban azt is mondta, idézem, meggyőződésem, hogy a Fidesznek nagyon komoly erkölcsi és szellemi tőkéje van, ami jóval fontosabb tényező volt az ilyen irányú 2010-es győzelemben, mint bármilyen kampánytechnika vagy kampánystratégia. A másik oldalon ez az erkölcsi tőke hiányzik, mondta tehát ön 2013-ban. De hogy nem látta akkor, amit most már világosan lát, hogy az erkölcs nem igen volt létező fogalom például Orbánék számára, és a szellemi kapacitásuk kizárólag a hatalom megtartás szolgálta. Hát azért mentem el, mert akkora már ez nyilvánvaló volt, de amikor arról beszélek, hogy az a párt hogyan épült fel, akkor nem csak Orbánról van szó, ott nagyon sok ember, nagyon tisztességes, jóra való ember volt. Aztán ezek a nagyon tisztességes, jóra való, jó szándékú emberek ellenére kezdetben ugye csak helyben mentek, siklottak ki a dolgok, és aztán országosan is rossz kompromisszumokat hoztak meg. Azért jöttem el onnan. Azért nem értem, hogy más miért maradt ott. Tehát én véleményem szerint a trafikügy és azok a bizonyítékok, nem csak az enyém, mert nagyon sok más bizonyíték is utána kiderült, azok után, aki ott maradt, az szerintem nagyon nehezen vállalható. De nem volt ez másként a kezdeti időkben sem, például a fideszes székházbotrány idején, amikor a Fidesz a parlamentben folyamatosan gyalázott Magyar Demokrata Fórummal közösen, ugye egy titkos kormányhatározat segítségével értékes állami ingatlanokhoz jutott, ezeket értékesítette, így a Fidesz milliárdos nagyságrendű tőkére tett szert már a kezdeti időkben. Igen. Vagy például 95-97 között is, amikor 100 milliós köztartozást felhalmozó Fidesz közeli cégeket tüntettek el, bizonyos Kajai Ibrahim, nyilván emlékszik meg, József Tóth ellopott okmányainak a segítségével, vagy nyilván ugyanúgy tudja, mint én, a taggyűlés, nem taggyűlés ügyben 2001-ben, amikor Orbán már miniszterelnökként a saját szájával mondta ki, hogy vigyázzunk, nem így nyerjük a legtöbbet, annak kapcsán, hogy az Orbán feleségéhez kötődő, jól mondom, Szárhegy Dűlő Kft. Föld és agrártámogatások elosztásával kapcsolatban ne ők nyerjék a legtöbbet. Szóval azért kérdezem azt, hogy hol volt bármiféle erkölcs a Fideszben és Orbán Viktorban, akár már 25-30 éve is. A Fidesz nem Orbán Viktorból állt. Az nagyon sok, nagyon tisztességes és nagyon jó emberből állt. Az, hogy voltak visszaélések, az természetesen nem tetszett az embernek, különösen nem, hogy egyre többet láttunk ilyet. A 98-2002-es időszakban is láttunk, és az természetesen nem tetszett. Volt egy nagyon nagy hazugság, amit nagyon szégyellek, ugye, hogy bevettem, de nagyon sok mindenki, a teljes magyar elit bevette, a jobb oldalon és a bal oldalon is, azt a hazugságot, amit a Fidesz a fideszeseknek, a MSZP az MSZP-seknek mondott, hogy az a másik, az egy olyan nagy gazember, lopó, nem tudom micsoda, hogy te nézd el nekem a saját oldalamon, amit én csinálok, mert hogy ez kisebb dolog. Ez nem olyan, ezt el kell nézni, ezt én is bevettem. De ezt bevették. Ezzel önöket próbálták kiggasztani? Ezért maradt meg a Gyurcsány, mert azt tudta mondani, hogy figyelj, igaz, hogy én hazudtam nektek, de nézzétek ezt el, ne foglalkozzatok ezzel, mert ez a másik, ez egy akkora gazember az Orbán, igaza volt neki is, tényleg gazember, hogy nézzétek el nekem, amit én csináltam, és megmaradok a helyemen. És valóban én is ebben hibáztam, hogy ezt megettem. Minden esetre ön, ha nem is túl gyorsan, de az idők folyamán ádáz ellenfele lett a Fidesznek, aztán ugyanilyen ellenfele lett a Lehet Más a Politika nevű szervezetnek, illetve pártnak is, amelyben 4 évig politizált. Később otthagyta Márki-Zay Péter mozgalmát, a Mindenki Magyarországa mozgalmat is, amelynek ugye
ha jól emlékszem, alelnöke is volt. Ennek ellenére tartotta olyan jó politikusnak Márki Zajt, hogy az esetleges kormányában elvállalta volna a korrupció ellenes miniszteri posztot. Aztán Márki Zaj Péter bukása után, bár nem lépett be a Momentumba, úgy volt, hogy független képviselőként ugye a Momentum frakciójába ül majd be, de szakított ezzel a párttal is, mert az ön tanácsa, sőt követelés ellenére a Momentum beült a parlamentbe, és letette a képviselőesküt. Sokan mindezek összessége miatt tartják önt összeférhetetlennek. Mi erre az ön válasza? Én inkább túl sok kompromisszumot kötöttem meg, és túl sokszor voltam úgymond elnéző dolgokkal. Egy dologgal viszont nem tudok, mert szerintem nem szabad, és szerintem sok millió magyar ember ezt várja. És ami miatt én voltam már a legnépszerűbb politikus, az azért, mert a korrupcióval nem nagyon kell, sőt, semmilyen kompromisszumot nem kell kötnöm. Amit nekem felszoktak róni, ez emiatt van. Tehát leginkább a vitáim a Fideszben emiatt voltak, emiatt jöttem el. Most aktuális téma az óbudai botrány. Én erről évekkel ezelőtt ennek egy száláról, egy kisebb száláról konkrétan bebizonyítottam, hogy ott az alpolgármester 70-30-ba osztozik a Fidesszel, és lopják a közpénzt. Nem foglalkozott vele senki, csak az ellenzék elkezdte rólam mondani, hogy hát én a Fidesz szekerét tolom, meg hogy én itt rombolom az összefogást, meg bármi. Nem. Azt várják az emberek, hogy legyen következménye, ha kiderül valami. Egyrészt derüljön ki minél több dolog, és ha kiderül valami, annak legyen következmény, és ebből nem tudok engedni. Tehát akkor a válasz körülbelül az, hogy ön folyamatosan csak következetes volt. Igen. És ahol nem azt tapasztalta, hogy úgy történnek a dolgok, ahogy az egyébként egy normális értékrend szerint elfogadható, onnan ön így vagy úgy, de lelépett. Ezért tartják önt legfeljebb összeférhetetlennek, mert kérlelhetetlen az elveivel kapcsolatban. Igen. Ezt körülbelül így lehet összefoglalni? Én ezt így gondolom. Én nem hiszem, hogy nagyon változtam volna. A Momentum is egyébként létező párt lenne most, hogyha ott hallgatnak rám. Ott jó előre volt egy megegyezés Fekete Győr Andrással és aztán Donát Annával is, hogyha ne adj Isten, meg fogjuk nyerni a választást, de ha nem nyernénk meg és ellenzékben maradnánk, akkor ezt a 3 dolgot, amit én aztán tartottam és magamat hozzá, nem megyünk el a nyitóülésre, nem veszünk fel plusz fizetéseket, plusz pozíciókért, és nem fogunk ott interpellálgatni, meg parlamenteset játszani, és ezt akkor el is fogadták, és ez az utolsó pillanatig, a parlament nyitó ülése előtti napig ehhez tartották is magukat, aztán volt egy szavazás, amiben úgy szavazott a frakció, hogy hát mégis elmennek, mert odaszólt a kövér, hogyha nem mentek el, akkor még 5 hónapig nem kaptok fizetést, és végül ezt így vállalták. Győzött az egzisztencia. Vagy a pragmatizmus. Tehát ön nem összeférhetetlen, hanem inkább kérlelhetetlen, nem? Hát az egy pozitívabb szó, de van, amihez kell ragaszkodni. Például az LMP-ben és a Momentumban is egy másik vitánk volt, arról volt a vitánk, hogy mit lehet, hogyan kell viselkedni egy olyan rendszerben, ahol a Fidesz azt várja el tőlünk, az a feladatunk, hogy játsszuk el a ellenzéket, legyünk amennyire lehet kifele harcosak, de valójában ne foglalkozzunk olyan fontos kérdések, hogy ja Istenem, ezek nem valódi választások. Tehát az egy másik konfliktus volt, el kellett onnan jönnöm, ezért volt az. El kellett jönnöm, ez most hagyd ragadja meg ezt a mondatot. Ilyenkor egy belső hang megszólítja önt, hogy ezt tovább nem folytathatja így? Abban az alakulatban, ahol éppen volt? Valahogy így. Az LMP-ben ugye el kellett jönnöm, mert ott indult ellenem egy fegyelmi eljárás, azért, hogy én együtt akartam működni, és nyíltan dolgoztam azon, hogy működjünk együtt a Jobbikkal is, meg a szocialistákkal is, meg a DK-val is, bármennyire is nem értünk sokban egyet, de ott a matematika azt mutatta, hogy ott együtt kell működni, és végül a választás után, miután már ugye lemondtam az elnöki pozícióról, bár nem voltam sikertelen, mert amikor elnökké választottak, akkor felmérések szerint a 1,5%-on állt az LMP, végül egy 8,5%-ot kaptunk, de ezt mégis sokan kudarcként élték meg. Én is lemondtam, de ez nem volt elég, hanem elindítottak egy etikai bizottsági eljárást, ahol ugye a kizárásomat kezdeményeztek, sőt, ezen a meghallgatáson odajött a Sallai Róbert Benedek, és ugye lelökött a székről konkrétan engem, tehát nyilván egy ilyen helyzetben persze el kell jönni az embernek. Önnek, ahogy más ellenzéki képviselőknek is voltak emlékezetes politikai akciói. Például a parlament ülésein kétszer is úgy döntött, hogy táblákkal és feliratokkal
táblákkal fogja kifejezni, mit gondol Orbánról vagy Kövér Lászlóról. Aztán 2019. októberében az Országgyűlés őszi ülésszakának első napján odaállt a pulpitusról szónokló Orbán Viktor elé, és táblákat mutatott fel, miközben a miniszterelnök beszélt. Majd miután visszament a helyére, az emlékezetes, a lónak a faszát, feliratú táblát is felmutatta. Miért gondolta azt ön is, és az önt követő képviselőtársa is, hogy az ilyen akciókkal igenis fel lehet kelteni az emberek dühét és igazságérzetét? Hát nem is feltétlenül ezt kellett felkelteni, hanem tudatosítani azt, amit én nagyon sokáig mondtam, hogy amikor nem valódi parlamentről beszélünk, amikor van egy propagandagépezet, amelyik el tudja azt érni, hogy amit én mondok, az sokkal kevesebb emberhez jusson el, mint amit ők mondanak, akkor annak a parlamentnek túl sok értelme nincs. Azoknak a tábláknak nem ilyen heccelés, hanem egy figyelemfelkeltés volt a feladata. Na de ez alkalmas arra? Tehát ha kiteszek egy ilyen táblát? Szerintem alkalmas volt rá, tehát azt el lehetett magyarázni, hogy az miért van, és szerintem sokan megértették. Azon felül, hogy elfogytak az eszközök. Tehát azt mutatta az a tábla, az általam nem szeretett káromkodás, én családilag soha nem szerettük ezt, meg apukám pláne nem szerette. Amikor műteni kezdtem, akkor kezdtem el kicsit káromkodni, de csak a műtőben. Mert voltak olyan stressz helyzetek, amikor muszáj, de utána mindig bocsánatot kértem az asszisztensektől, és ezt megtettük már Jóistentől. De sajnos a politikában ott hozzászoktam, de már mostanában kevesebbet káromkodok. Ez egy nagyon jó dolog, és remélem, hogy majd visszaáll a normál helyzet. De azokra a táblákra azért volt szükség, hogy felhívjam a figyelmet, hogy ez nem valódi parlament, és igazán kifogyunk az eszközökből, úgyhogy ez volt ezeknek a célja. Kövér László házelnök az első akciója után még csak 329 000 forintra és a parlamentből való időleges kitiltással büntette önt, de ezután az Országgyűlés megemelte a büntetési tételeket, és amikor 2025 márciusában ön és a Momentum képviselői szórólapokkal, a szovjet himnusszal és színes füstgyertyákkal tiltakoztak a parlament üléstermében a gyülekezési jogot szigorító törvényjavaslat megszavazása ellen. Önre már 12 milliós büntetést rótt ki Kövér, plusz 12 ülésnapról ki is tiltotta. Ön erre föl gyűjtést indított, és a szimpatizánsai nem több mint másfél nap alatt összedobták ezt a 12 milliós összeget. Ezután, illetve ezt megelőzően volt még egy 7,2 milliós büntetése, és amit szintén összeadtak a hívei. Ahogy visszaolvastam a korabeli sajtót, többen megfogalmazták, hogy ezeknek az akcióknak semmi, de semmiféle hasznuk nem volt, ellenben elvont lakossági szolidaritási pénzt sok embertől, szervezettől, intézményektől, amelyeknek létszükségük volt vagy lett volna a közadakozásra. Ezt például ön végig gondolta? Nem hiszem, hogy ez a fajta, ez a nagyságrend, ez nagyon komolyan bármitől elvette volna a segítséget. Én nekem ugyanakkor nagyon sokat számított, elsősorban a lelki támogatásként. Amikor ugye bevittem, mert az kisebb, a 7 milliós, azt ugye azért kaptam, mert hogy amikor Orbán elkezdte mondani, hogy nagyon heccelő, ukrán ellenes, orosz barát szöveget, akkor egy Orbán beszédet bevittem a Magnóval. Szerettem volna erre felhívni a figyelmet, és sikeres is volt, mert az nap, amikor ezt megtettük, akkor kijöttek mondjuk 2000-en a Kossuth térre. Nem volt ez korábban jellemző, hogy egy-egy ilyen demokráciát csökkentő törvény ellen spontán ilyen sok ember megjelenjen, és nem csak, hogy a Kossuth térre jöttek ki, de amikor átmentünk a Margit hídra, és azt mondtuk, hogy ott maradunk, 1 órát, 2 órát, 3 órát, ott is ott maradt 1000 ember. Ha hagyjuk ezeket a törvényeket végigvinni, akkor itt vége. Az a törvényekettől végigmentek. Tehát olyan értelemben nem volt sikeres. Dehogy nem. Jött utána a következő törvény, az átláthatósági törvény, amelyik rövid időn belül kinyírta volna a Partizánt, kinyírta volna a Telexet, kinyírta volna a 444-et, kinyírta volna a Transparency-t. Hogy ezt visszavonták, ezt azzal magyaráz, hogy előtte önök már így módon tiltakoztak? Orbán ezeket bejelentette, hogy meg fogja csinálni, meg tavaszi nagy takarítás, meg minden. Ehhez képest, amikor meghozták az első elemét, ugye ezt a Pride törvényt, akkor utána heteken keresztül lezártuk az Erzsébet hidat 10 000 emberrel.
és utána voltak több tízezres tüntetések, mert azt láttuk, hogy a magyarok hajlandóak konzekvensen sokan a szabadságukért tüntetni, amíg ugye kicsúcsosodott a Pride megmozdulásba az, hogy a kormány végül nem mert végigmenni ezen az úton. Megvoltak neki a betározott dolgok, hogy mi van akkor, ha már a propaganda nem elég. Aminek a vége ugye lehetett volna az erőszak is, vagy az egészen nyílt választási csalás is, de nem mert végigmenni. Meggyőződésem, és nem csak azért, mert volt benne némi szerepem, hogy az is az egyik oka volt, hogy sokkal nagyobb ellenállás volt ezek ellen a törvények ellen, mint azt ők gondolták. És végül az átláthatósági törvény, erre bizonyos tekintetben büszkébb vagyok, mint a korrupciós eseteknek a bemutatására, bár azt is nagyon sok elemzőtől, meg újságírótól, meg politikus társamtól kaptam meg, hogy hülyeség ezzel foglalkozni, mert hogy ezeket az embereket úgysem érdekli. Most pedig azért ma már elég nagy a konszenzus benne, hogy a Fidesz választási vereségében igenis, hogy ennek is volt szerepe. Akkor valamit itt még szóba hoznék, a kordonbontást. Ugye 2023 márciusában önök odavitték a lázongó diákokat a várba a Karmelita elé ledönteni ezeket a bizonyos kordonokat, így tiltakozva a kormány oktatás politikája és a pedagógusok helyzete miatt. Rémes jeleneteknek voltunk a tanúi, könygázzal, gumibot ütésekkel, rendőri brutalitásokkal, és aztán a rendőrök tizenéveseket állítottak elő, a diákok attól tartottak, hogy a hatalom ennek nyomán elvágja őket a továbbtanulás lehetőségétől, és ezzel tönkreteszi az életüket. Vagyis nem ugyanazt a kockázatot vállalta ön és a momentumos politikusok, mint ezek a tizenéves gyerekek, hiszen önök ugye képviselőként védve voltak, ők viszont nem. Azzal számoltak, hogy a gyerekeknek ebből bajuk lett, miközben önöket képviselőket védte a mentelmi jog. Azt a tüntetést, azt nem én szerveztem. Tehát én ott azon a tüntetésen a földön ültem, és próbáltam nyugtatgatni. De a hatalom túllőtt itt a célon, és az az erőszak, az elérte azt, hogy a már éppen kifulladó diáktüntetések nyomán egy utolsó nagy tüntetés létrejött. A diákokat vegzálta a rendőrség rendesen utána, ha emlékszik. Nagyon tisztességes, bátor diákok voltak, végigmentek ezeken a dolgokon, hál' Istennek nem lett bajuk. Sajnos, amikor megyünk egy diktatúrába, már pedig ez a rendszer arrafele ment, akkor vállalni kell kockázatokat, képviselőként is kellett vállalni kockázatokat. A mentelmi jogunk az nem azt jelenti, hogy minket nem lehet bíróság elé vinni, az egy nagy tévedés. Vittek be képviselőket is ennél a tüntetésnél, Tompos Márton képviselőt megszíjazták és bevitték. Na de mégis másképpen védekezik egy Tompos Márton, akinek van ilyen gyakorlata, mint egy diák, akinek az államigazgatáshoz addig ilyen értelemben semmi köze nem volt. Azért azt meg tudtuk adni nekik, ezt a védelmet, tehát mindenki nagyon komoly jogi védelmet kapott, és aztán valódi retorzió, hála Istennek, egyiket sem érte. Nagyot ugorva, Magyar Péter színrelépése után 2024 márciusában például azt mondta, idézem, vagy téved, vagy hazudik Magyar Péter, amikor azt állítja, hogy a választási rendszer előzetes megváltoztatása nélkül is le lehet győzni a Fideszt. Ehhez képest most, hogy a választási rendszer előzetes megváltoztatása nélkül is valaki, nevezetesen Magyar Péter, le tudta győzni a Fideszt, mit mond erre? Az ember egyrészt örül, amikor téved, de hozzá kell tennem, hogy azért én a legtöbbször nem ilyen sarkítottan fogalmaztam, azt mondtam, hogy ilyen szabályok mellett borzasztó sok körülmények kell ahhoz együtt járnia, hogy nyerjünk. Hála Istennek most összejöttek ezek a körülmények. Ehhez például kellett az is, hogy a Fidesz elbizonytalanodjon, és ne nehezítse még jobban a feltételeket, vagy ne csaljon még nyíltabban, vagy ne hozza be az erőszakot. Elmaradt az erőszak. De hogyha előtte kivívtuk volna a demokráciát, meg a feltételeket, mint ahogy a 90-es rendszerváltásnál először tisztázták a feltételeket, és utána lett egy demokratikus választás, akkor egészen más parlament jött volna létre, mint most. A mostani parlament az egy legitim parlament, mert a tisztességtelen játékszabályok ellenére 3,5 millió ember szavazata legitimálta a Tisza kormányt. De ez nem azt jelenti, hogy ezek a választások tiszta választások lettek volna. Ha ezek tiszta, valódi választások lettek volna, akkor először is a Fidesz nem
30%-ot kapott volna, hanem lehet, hogy be se kerül a parlamentbe. Na hát azért az elős túlzás. Hogyha nincs propaganda, mert a propaganda segítségével tudott még így is ilyen sok tény ellenére több millió embert megtéveszteni. 2.400.000. Így van. Ugye? Aztán, hogyha ez egy valódi, és nem a fideszes játékszabályok szerint zajló választás lett volna, akkor viszont a Tisza sem kapott volna ekkora százalékot, mert akkor nem mondhatta volna azt, hogy aki nem rá szavaz, vagy aki a Hatházira szavaz, az a Fideszre szavaz. Nem volt egyébként igaz, de akkor lehetett volna más pártnak is jelenléte. Egészen biztos, hogy egy valódi tisztességes választáson a Tisza sem kapott volna ennyi szavazatot. Most, ami létrejött, az egy legitim, de sajnos nem valódi parlament, kvázi egy egypárti parlament, egy nagyon furcsa képződmény jött létre, mert van egy legitim kormánypárt, de van egy abszolút illegitim ellenzéki párt, mert ennek az ellenzéki frakciónak egy jó része az bűnöző, de szó szerint bűnöző, egy kisebb része, az pedig cinkosa volt ezeknek a bűnözőknek. Ön ugye sokat foglalkozott Magyar Péter múltjával, fideszes múltjával is, de Magyar Péter fideszes múltjától ön, ha jól értelmeztem, a korabeli írásokat hajlandó lett volna eltekinteni, ha Magyar érdemben elszámol a korábbi tevékenységével, például a Diákhitelközpont vezetésével. Ön tett is kísérletet erre, amikor elővette a túlárazott diákhiteles szerződéseket, amelyeket még magyar írt alá, mint a Diákhitelközpont akkori vezetője, de az ügy mintha elhalt volna néhány forduló után. Rosszul emlékszem? Ott is hozott az ember kompromisszumokat, mert látszódott a potencia ebben a történetben, látszott, hogy nagyon sok ember reménykedik ennek a történetnek a sikerében. Én, ahogy mondtam, a teljes magyar elit korábban bedőlt annak a gyakorlatnak, hogy ne foglalkozunk a saját oldalunkkal, mert a másik oldalon akkora gazemberek vannak. De az ügy miért halt el? Azért halt el, mert nem foglalkozott vele az ellenzéki sajtó. Azt mondta, hogy lépjünk ezen túl, mert a másik olyan gazember, hogy le kell győzni. A feljelentést én megtettem, és elméletileg még ebben zajlik is valahol valami nyomozás. Egy érdekes kérdés lesz ennek a vége. Ez még egy élő ügy? Azt mondja? Elvileg ez egy élő ügy, de a magyar társadalom közben azt mondta, hogy, és úgy döntött, hogy elnézi magyar miniszterelnök úrnak ezeket a dolgokat. Bizonyos tekintetben úgymond be is jött ez a dolog, mert nem foglalkoztak vele, és a nagyobb cél miatt meghozták ezt a kompromisszumot, de rendszerváltásról akkor beszélhetünk, hogyha a dolgoknak van következménye. Ha nincs következménye, és azt mondjuk, hogy a mi oldalunkon nem számítanak a dolgok, a másik oldalon meg számítanak, akkor nincsen rendszerváltás. De ha például előre tudja, hogy Magyar Pétert ilyen nagyságrendben fogják támogatni az emberek, akkor is előállt volna ezzel a diákhiteles túlárazással? Igen, akkor is előálltam volna, mint ahogy egyébként szerintem segítettem ezzel Magyar Péternek, mert ha én nem állok vele elő, akkor előállt volna a Fidesz is, csak sokkal jobban időzített volna, amikor mondjuk egy választás előtt hozza ki ezeket a dolgokat, volt már KEHI jelentés, tehát ott ezeket már ők tudták, és ha én ezt akkor nem hozom ki, akkor nyilván sokkal jobban időzítve szedte volna elő a propaganda. De meghoztam azt a kompromisszumot, hogy ugye az Európai Uniós választások előtt ezzel nem foglalkoztam. Az uniós választások után ezt folytattuk, és meg is tettem a feljelentést, és hogyha most visszamennénk az időbe, mint ahogy nem lehet visszamenni, akkor is megtenném. De Magyar Péterrel kapcsolatban már azzal is hitelességi problémája volt, hogy valaki éveken át vezető pozíciókban szolgálta a rendszert, mint Magyar Péter, majd hirtelen annak lebontójaként lép föl. Érdekel, hogy mit gondol arról, hol húzódik a határ a bűnrészesség és a tévedés között. Mi az a pont, ameddig egy volt fideszes még megválthatja magát, és mikor válik hiteltelenné? Továbbra is azt mondom, hogy aki a trafikügy bizonyítékai után a Fideszt aktívan segítette, akár fizetésért is, az minimum cinkos volt. Tehát és Magyart ide sorolja? Ő cinkos volt, de nagyon sokat tett, és nagyon sokat kockáztatott. Azért, amit csinált, az egy kockázatos sztori volt, és nyilván ezért kapott egy felmentést a társadalomtól. Az se teljesen világos, hogy ön a pluralizmus kérte számon Magyar Péteren, azaz azt, hogy ne csináljon egy pártrendszert, ne ölje meg a korábbi ellenzéki pártokat.
vagy azt kérte számon, hogy az olyan ellenzéki képviselőket, mint például ön, akik kétségtelenül bizonyítottak, ne lehetetlenítse el a választás során. És ilyenből még volt azért jó néhány. Az én politikai sorsomról nem nagyon szeretnék most beszélni. Ez egy mellékes dolog, meg ez már lezárult, vagy nem tudom, hogy lezárult, de ez egy lezajlott egyelőre. Az ellenzéki pártok pedig szerintem egyébként megérdemelték, bár lett volna pár ember, aki nem érdemelte volna meg. Megnyugtató dolog lett volna, ha az ellenzékből az a néhány, nem volt olyan sok, de néhány olyan képviselő, aki szerintem megérdemelte volna, hogy tovább dolgozzon, és ezzel magyar miniszterelnök úr tudta volna bemutatni a kompromisszum készségét, mert az meg fontos. Az ezt hogyan oldotta volna meg már, mint a bizonyított képviselők kiválasztását, akiket magyarnak ugye be kellett volna fogadnia, mert magyar és számos újságíró politológus véleménye az volt, hogy ha magyar kinyitja a kaput az ellenzéki képviselők előtt, az végeláthatatlan vitákhoz vezetne, és kudarcba fordítaná a Fidesz leváltásának szándékát. De mi lett volna az ön megoldása? Neki megvan az a hatalma a Tisza párton belül, hogy ő megmondhatta volna, hogy ez jön, meg amaz jön. Mint ahogy ugye arról volt szó, hogy nem lehet a Tiszában politikus, aki a korábbi kormányban szerepet vállalt, vagy korábban képviselő volt. Ehhez képest ugye Vitézi miniszter úr, aki korábban államtitkár volt, tehát érdekes, hogy lehetett kivételeket tenni. De például én fölajánlottam nagyon tisztességesen, hogy Zuglóban csináljunk valódi előválasztását, olyat, amin más is indulhat. Erre persze az lett volna, hogy akkor máshol is kell. Mert Zugló mit döntött volna el kicsiben, ami a nagyra is érvényes lett volna? Az mellesleg jól mutathatta volna, hogy a most már miniszterelnök úr hajlandó jó kompromisszumokra, mert jó kompromisszumokra van szükség. De önt, aki ma már nem veszélyezteti a Tisza győzelmét, azóta sem keresi meg a jelenlegi miniszterelnök, hogy vállaljon szerepet, hivatalt a korrupt Orbán rendszer felszámolásában, elszámoltatásában. Ön viszont, ahogy én a jelekből és utalásokból kiolvastam, még mindig várja ezt a felkérést. Mi lehet a magyar baja önnel? Ezt én így nem mondanám, hogy én várok ilyen felkérést. De ön mondta a napokban a 24.hu-nak, abban bíztam, ha megvan a győzelem, biztosan kapok majd valamilyen megbízást az új kormánytól, de lassan eltelt 2 hónap, és még nem kaptam semmilyen felkérést. Én arról beszéltem, hogy nagyon sokan jöttek oda a választás előtt is, meg után is, hogy képviselő úr vagy doktor úr, imádjuk magát, de nem magára fogunk szavazni, mert azt mondták nekünk, hogy akkor azzal beszéleztetjük a rendszerváltást, de biztosak vagyunk benne, hogy maga majd fog kapni egy felkérést. Az, hogy miért nincs ilyen felkérés, azt nem tőlem kell, hanem próbálja meg a magyar képviselőt is meghívni, azt tőle kell megkérdezni. Én azt tudom mondani erre, ha lenne ilyen, akkor természetesen nem mondhatnám, hogy én meg nem, mert meg vagyok sértődve, viszont azt mondanám, hogy akkor vállalni kell ilyen feladatot, ilyen pozíciót, hogyha vannak valódi hatáskörei, annak a pozíciónak van valóban rá lehetőség, hogy azokat a feladatokat, amiket szerintem el kell végezni, azokat el tudjam végezni mondjuk egy ilyen hatóságnál, vagy egy ilyen pozícióban. Mint a vagyon visszaszerzési például? Így hívják, vagy így fogják elvileg hívni, az milyen hatáskörökkel jár. Most még nem látjuk ezt a törvényt. Tehát akkor még kicsit most is számít rá, hogy meg fogják keresni. Nem, ez nem azt jelenti. Azt, amikor megkérdezik tőlem, hogy elvállalnám, akkor azt mondanám, hogy igen, de mindig hozzáteszem, hogy semmilyen ilyen megkeresést nem kaptam. Na de most nyilván... akkor itt álljunk már meg egy pillanatra. Nem esik ez rosszul önnek? Egyébként a napokban fogalmaztam meg, amikor ezzel már rég túl vagyok, ezeken a rossz érzéseken, hogy ez olyan lehet, mint amikor az embert 65 évesen elküldik nyugdíjba, amikor még úgy gondolja, hogy van feladata, meg még képes is rá, meg még szeretné is csinálni. De hát jön a nyugdíj, és akkor azt mondja a cégvezető, hogy hát te rád nincsen. Az egy rossz. Nem lehet jó, de hát sok ezer ember, vagy nem tudom hány ember évente ezt átéli, és hát egyébként a nyugdíjban van még olyan, hogy aztán visszahívják azt a nyugdíjast, vagy esetleg visszamegy valahova dolgozni, de igen, ez nem volt a legjobb érzés, persze. A hála az nem politikai kategória. Ezt akartam mondani. Igen. Na akkor itt most tartsunk alig egy perces szünetet, aztán folytatjuk a beszélgetést. Majdha, vagy most! Nissan Qashqai, a magyarok kedvenc autója 2026-ban. 9.300.000 forinton, 5 év garanciával, és fix kiszámítható 1% THM-mel, akár 5 évre. Ne várj tovább! Egy megbízható partnerrel a hátunk mögött felszabadultan élvezhetjük azokat a pillanatokat, amik igazán számítanak.
Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Ázsia szépségei felfedezésre várnak az OTP Travellel. Találja meg álmai utazását és utazzon az ázsiai utazások szakértőjével. OTP Travel. Ebben a mostani podcastben Hatházi Ákos korábbi országgyűlési képviselővel, jelenlegi állatorvossal beszélgetek a hátralévő időben a korrupció rendszeralkotó szerepéről, a társadalmi közöny és politikai kultúra határairól, valamint a közéleti küzdelem személyes áráról. Az ön figyelmének középpontjában egyébként miért a korrupció, később a féktelen urizálás állt, és kevésbé az, amit Orbán Viktor 16 éven át a magyar politikai és gazdasági rendszerrel tulajdonképpen ipari méretekben művelt, illetve amit a társadalom lelki és szellemi megnyomorításáért tett? Azért, mert ezek az utóbbi bűnök összefüggenek a korrupcióval, tehát annak sok tekintetben következményei. Például, hogy mik a technikái annak, hogy látszólag egy teljesen nyilvános közbeszerzést folytatunk le, amin bárki indulhat, mindenki adhat ajánlatot, és majd a legjobbat kiválasztjuk. Aztán valahogy mégis mindig a polgármester haverja fog nyerni, hogy annak mik a technikái. Az egyik ilyen első projekt, amit én megnéztem, az egy öveges program nevű. Nagyon fontos történet volt. A polgármester behozta a frakció ülésre, és azt mondta, ez valami kütyű, a Pokorninak valami bulia. Ugye a Pokorni volt a nagy jóságos, nem, a Pokorni egy nagyon korrupt ember volt, csak jól adta el magát. A Pokorninak a bulia, szavazzuk meg. Arról szólt, hogy van egy probléma, kevés a biológus hallgató, meg a kémiás, meg a fizikus, és hát csináljunk a iskolákba ilyen biológia, fizika, kémia tantermeket, ahol ilyen kísérleteket lehet elvégezni. Ezzel felkeltve a diákok érdeklődését a természettudományos tárgyak iránt. Igen, tehát hogy így jobban fognak érdeklődni, többen fognak menni majd ezekre a szakokra. Nagyon szép cél. Csak az volt a baj, hogy 300 millióba került. Egy terem. Ez 2013-ban. Mondom, akkor nézzük már meg, hogy mi kerül ennyibe. És akkor találtam meg ezt az adatbázist, ami ugyan egy kicsit elrejtve, de megtalálható mind a mai napig. Miféle adatbázis ez? A közbeszerzéseknek, a közbeszerzés.hu oldalon egy alfiók, ahol megnéztem. De mit? Azt, hogy mire költötték ezt a pénzt, milyen közbeszerzéseket folytatott a város. És akkor kiderült, hogy a 300 millióból csak 25 millió volt a tanterem, 2 tantermet egyben nyitottak, kimeszeltek, oda vezették a padokhoz a vezetéket, egy másik 25 millióból meg bútorokat vettek. Az is azért már soknak tűnik, mert ezek azért nem olyan nagyon nagy vasszizdasz, de az igazi kérdés, hogy a maradék 250 milliót azt mire költötték. 25 millióból irattak egy kémia, biológia és fizika kísérleti munkafüzetet. De mi a fenének? Mert hiszen ezek már léteztek. De nem ez a baj, hanem közben megnéztem, hogy a másik 40 városban, mert másik 40 gimnáziumban történt ilyen, ugyanúgy 25 millió forintért irattak kémia, meg fizika, meg biológia munkafüzeteket. Miközben azokat csak egyszer kellett megiratni. De ezzel nincs vége. 40-szer megírták, a feljelentés után kiderült, hogy sok városba szóról szóra ugyanazért a munkafüzetért fizettek 25 millió forintot. Aztán elköltöttek újabb 25 millió forintot, hogy a kész tananyagot szövegszerkesztésre, nyomdakészre szerkesszék. Utólag kiderült a nyomozásban, mert lett nyomozás, hogy ezeket egyébként PDF fájlba kapták meg, de azért elment 40-szer 25 millió szövegszerkesztésre, és aztán még lehet folytatni, mert újabb 25 milliót meg arra, hogy kellett egy tanulmányt írni, hogy sikerültek ezek a munkafüzetek. Ezek nonsenszek, én is csak néztem, de ez így volt. És akkor még 50 millió forintért videós prezentációba 200 kísérletet csináljunk meg videóba is, mert egyébként tudták, hogy úgyis vegyszer úgyse lesz, majd úgyis ezekben a tantermekben kényelmetlen székeken le fogják játszani a már kész kísérletet, ez lett belőle. És még sorolhatnánk, hogy hogyan költötték el ezeket a pénzeket. Ez önmagában is durva, de azt is láttam, hogy a különböző beszerzéseknél milyen cégeket hívnak meg, kitől kérnek ajánlatokat.
azt láttam, hogy például Szekszádon mondjuk a nyitó rendezvényre, meg a büfére még véletlenül sem egy szexárdi rendezvényszervező céget hívtak meg, hanem ugyanazt a 3 céget hívták meg. És amikor a cégadatbázis is megtanultam használni, láttam, hogy ezeknek a tulajdonosi köre összefügg egymással, és ezek a pokornak a legbizalmibb emberei voltak. Mennyit nyertek ezen az ügyleten? Ez összesen egy 13 milliárdos csalás volt, amiből, ha csak a tantermeket csinálták volna, 1 milliárdból az egészet meg lehetett volna csinálni, de a lényege az volt, hogy a szisztémát itt már ezen az első alkalommal meg tudtam látni, és aztán később a oktatási reformra adott több 100 milliárd forintból jó néhány más projekten mindig ugyanazokat a cégeket találtam meg. Pokorni persze felálltnia és mondta, hogy nem kéne lopni, de közben ők is ugyanúgy loptak. Ez az ügy csillantotta föl önben azt a lehetőséget, hogy a korrupciót, ha már egy esetben így megtalálta tulajdonképpen ennek a képletét, többször is ennek utána nézzen? Igen. Megrémisztett, hogy úristen, itt milyen rendszert épített ki pillanatok alatt a Fidesz, milyen olajozott rendszert, és már ez az első ügy bemutatta, hogy ez mind csak színjáték. És például hogyan került a figyelme középpontjába 60 puszta Orbánék óriási családi birtoka? Mit látott benne, amit aztán kitartó ismeretterjesztéssel sikerült is megértetni az emberekkel? Ha jól figyeltem, ez volt talán a legnagyobb szabású és legsikeresebb leleplezése. 60 puszta az úgy történt, hogy ugye korábban volt egy újságíró nő, Ferenczy Krisztinának hívták, aki sajnos már nem él, de aki már 2010 után elkezdett járkálni itt Felcsút környékén és nézegetni, hogy itt mi történik. Még Mészáros Lőrinctől is megkérdezte, hogy ő miért bérli az Orbán apjától, mert ugye ez a terület, ez Orbán apjának a területe volt, és Mészáros Lőrinc 10 éven keresztül évi 15 millió forint bérleti díjat fizetett a semmiért, mert szemmel láthatóan őt nem csinált ott semmit se. Mi volt erre a magyarázat? Miért csinálta? Miért csinálta? Azért, mert Mészáros Lőrinc közben ugye szép lassan az ország leggazdagabb embere lett, és ő 2010 óta fizetett annyi pénzt az Orbán családnak, amennyi egyébként a miniszterelnöki fizetés volt. És hogy így legalizálja, hogy miért van több pénze Orbánnak. Például. Ez azért fontos egyébként, mert ezt még most elő lehetne venni. Tudniillik, ő ezt 2020-ig fizette a semmiért, ez még bőven a elévülési határidőn belül van, minden további nélkül elő lehetne venni. Ez is egy olyan ügy, ami alapján meggyőződésem szerint el lehetne vinni az Orbán zárójel bezárva. Viszont megjelent, azt hiszem 2016-ban valamelyik bulvár újságban egy bulvár cikk, egy borzasztó nagy kutyával, Orbán Viktor, a nácisz kutyával. Korábban erről nem tudtunk. Én meg ugye állatorvos vagyok, érdekelt, hogy akkor hol van ez a kutya. Hát nem fogok mindent részletet elmondani róla, mert nem volt teljesen minden legális benne. Ugye a kutyáknak van egy csipes nyilvántartás, akkor már kötelező volt minden kutyát egyedileg csipezni, és én azt gondoltam, megkértem egy kollégámat, hogy vajon hogyan lehetne ebben a nyilvántartásban megtalálni, hogy ez a kutya hol van. Miért volt fontos annak ez a kutya ennyire? Mert én azt gondoltam, hogy esetleg ő jópofizik, hogy nem is az ő kutyája ez. Tehát ugye, hogy ez valahol szerzett valami kutyát, lefotózta magát, és akkor meg egyébként hol van. És akkor egy kollégám az rájött, hogy lehet ezt így is megnézni, és egyszer csak megtaláltuk, hogy a kutya Orbán Gáspárnak a nevén van, és 60 pusztán van. Mi az a 60 puszta? Próbáltam rákeresni, nem nagyon találtam semmit, és aztán utána azt hiszem, hogy valahogy mégis megtaláltuk a Ferenczy Krisztinának a hivatkozásait. Na most ott jött ugye a harmadik szakmám, vagy nem tudom, hanyadik szakmám, mert nekem ugye minden papírom megvan a repülőgép vezetésre. Így megvolt az a lehetőség, hogy kivéreljek egy 60 éves Cessna repülőt, és akkor a fiammal beüljünk, és nézzük meg, hogy mi történik ott, mi van ott. És azt láttuk elsőre. Ez volt az első útja? Ez volt az első út, és akkor azt láttuk, hogy a műemlékek közül a 2 műemlék lyukistálló, meg a magtár, illetve a nem műemlék cselédlak és a tisztilak állnak, de egyébként nem nagyon van ott semmi. Legközelebb, amikor kivéreltem egy ilyen Cessna repülőt, és akkor a fiammal elnéztünk oda, és egyszer csak azt láttuk, hogy ott valami marha nagy építkezés kezdődik.
lebontották ennek a műemléknek a felét, és ástak egy óriási nagy gödröt, amiben ilyen liftek vannak, felülről lehetett látni jó nagy beton. Aztán láttuk, hogy akkor lebontották a teljes istállót, teljesen átépítették ezt az egészet, és onnantól kezdve szépen kinőtt egy teljesen új épület, kinőtt egy luxus birtok, miközben egyébként már a nácisz kutyának a megjelenésekor azt lehetett látni, hogy Anikó asszony kocsiját ott megfotózták, tehát hogy Anikó asszony azért oda elég sokat kiárdogál. Orbán Viktor felesége. Orbán Viktornak a felesége. A miniszterelnök pedig nem foglalkozott vele, azt mondta, hogy azzal nem foglalkozik, az meg csak egy majorság. De én meg egyre inkább azt láttam, hogy ez nem annak tűnik. Sőt, a 2022-es választás előtt megkeresett engem egy jó ember, aki ott dolgozott, és ő csinált képeket, meg videót. És onnantól kezdve már lehetett látni, hogy ez borzasztóan nem egy majorság, hanem egy luxus kastély komplexum. Sajnos akkor ő ezt nem merte odaadni. Ez az ott dolgozó munkás? Az ott dolgozó ember megmutatta nekem, de nem adta oda, pedig elég nagyot ütött volna. Egyrészt a föld alatti rendszerekről megmutatta azokat a hatalmas hűtőkamrákat, amiből akár több évre is el lehet spájzolni kajákat, meg mutatott a tisztilagból képeket az intaziás parkettáról, a antik, vagy legalábbis arra hajazó ilyen főúri cserépkályháról. Egyáltalán, hogy mindig éveken át szinte naponta állt elő újabb és újabb leleplezésekkel, így utólag azt elárulja, hogy honnan szerezte ezt a rengeteg információt Orbánék lopásáról és a fideszes oligarchák luxus életmódjáról. Szóval milyen szervezet és kiterjedt hálózat működött ön körül? Bátrabbak lettek az emberek nyilván, ahogy jött a remény a változásra, de korábban is nagyon sokan voltak, akik felhívták a figyelmemet erre, arra. De nem volt egy kiterjedt szervezete? Nem volt nekem semmilyen kiterjedt szervezetem. Néhány nagyon szorgalmas és ügyes kollégám volt, akiket a képviselői keretből tudtam fizetni. De a számlákat, szerződéseket, igen bonyolult pénzügyi banki folyamatokat át kellett látnia, és át is látta. Honnan volt, vagy honnan van meg önnek ez a fajta tudása? Ahogy mondtam, egy kis józan ésszel, ha az ember ezt a két adatbázist, az egyik a közbeszerzések adatbázisa, a másik pedig az Európai Uniós pályázatoknak az adatbázisa. Ebből a kettőből, ha az ember semmi más nem csinál, csak megnézte, hogy éppen mire költött ez, meg az, meg amaz, össze lehetett tenni egy korrupcióinfót. Ön ezeket bújta és rakta össze a számokat? A végén ez már nem is volt kihívás, hogy ilyen ügyeket találni, mert tényleg csak meg kellett nézni. Sajnos annyira nyíltan csinálták, de én nem csak ilyen nagy milliárdos ügyekkel foglalkoztam, hanem nagyon fontosnak tartottam a kis falvakban a kis polgármestereknek a huncutságait, amikor ilyen nem tudom, 20 millióra építenek egy deszkából piacot, és akkor azt felveszik. Ezek nem nagy pénzek, de ha összeadom, már nagyok, és akkor különösen nagyok, ha tudjuk, hogy így fizették ki a fideszes aktivista hálózatot, a legfontosabb aktivista hálózat a polgármesteri hálózat volt. És a politika sűrűjében töltött 13 év alatt soha nem találkozott olyan ajánlattal, illetve figyelmeztetéssel, vagy baráti tanácssal, amelynek az volt a lényege, hogy Ákos, hagyd abba ezt az egészet, és cserébe kapsz valamit, vagy legalábbis békén hagyunk? Nem, rögtön ugye inkább a büntetés jött. Tehát nyilván ezt látták, hogy nem lehet vele megcsinálni. A büntetés az a lejáratás. Tehát én ugye nagyon kemény lejáratásokat kaptam, különösen amikor a szüleimet mocskolták, ez tényleg egy nagyon fájó büntetés volt, de ezt el kellett viselni. Fenyegetés. A nevelt fiával kapcsolatban is emlékszem, az is egy nagyon kemény dolog volt, és volt jó néhány még, voltak viccesebbek, meg voltak fájóbbak, de hát ezt el kellett viselni. Nem volt ilyen fenyegetés, mert tudták, hogy fölösleges lenne, és nyilván egy ilyen megkeresés már mindig rizikós lenne. Nem lehet oda jönni, hogy figyelj Ákos, ha ezt csinálod, akkor kapsz egy zsák pénzt, vagy ha ezt csinálod, akkor megölünk. Ez így nem ment. Gondolom feltételezték, vagy remélem, hogy feltételezték, hogy nem is lett volna hatása. Mert ez egy hülye, ez az ember, ezzel nem lehet beszélni. Igen? Ilyet is mondtak örül, vagy ilyet is gondolhattak? Gondolja? Igen. Több interjúban is arról beszélt, hogy a korrupció nem egyszerűen pénzlopás, hanem a magyar állam működésének alapelve lett. Ha ez igaz, már pedig igaz, akkor a rendszer leváltása után vajon elegendő-e néhány büntető eljárás és vagyonvisszaszerzési akció? Nem kell-e attól tartani inkább, hogy
ugyanez a társadalmi kultúra kitermeli majd újra a korrupciót, csak más szereplőkkel. A kérdés leegyszerűsítve, tehát az, hogy a probléma ön szerint kifejezetten Orbán Viktor rendszere volt, vagy maga a magyar politikai kultúra állapota és színvonala? Ez a fajta rendszer, ehhez kellett az Orbán meg a Simicska, és komoly szellemi teljesítmény volt ezt a rendszert kiépíteni, tehát ezt ismerjük el. Ilyet azért nagyon reméljük, hogy nem fognak tudni kiépíteni, de természetesen minden társadalomban ott van a korrupció, tehát arra figyelni kell, hogy azért ne szaladjon el ez a ló megint. Most rövid távon egy nagyon fontos feladat, hogy először is a legegyértelműbb haszonhúzók, akik tényleg a legtöbb pénzt hazavitték, és ezt meg lehet nevezni, ugye az Orbán család, a Szijjártóék, a Lázár, a Nagymárton, kit hagytam ki, Rogán, tehát ezek nem úszhatják meg. Ha ezek megússzák, akkor nem csináltunk semmit, az nem rendszerváltás. De nyilvánvalóan azt sem mondhatjuk, hogy mindenki el lesz számoltatva. Ha már azt a több száz ügyet, amit én bemutattam, földerítettem. Több száz ügyet derített ezek több száz olyan ügyek, ahol normálan működő igazságszolgáltatásnál ezeknek a legnagyobb részénél minimum felfüggesztett, de inkább végrehajtandó börtönnek kellett volna lennie, de nem elvárás részemről, mert ráadásul még az én ügyeim kívül nagyon sok hatalmas disznóság volt, például a lélegeztetőgépek, vagy a letelepedési kötvények, rengeteg ilyen történet van. Ami elvárás lehet, az az, hogy a következő érában ebből minél kevesebb legyen, ha viszont valaki bukik, akkor annak következménye legyen. Nem hiszem, hogy ezt a rendszert újra ki lehetne építeni, ez biztos, hogy nem. Bár cinikus, amit mondok, egy új kormányzatban biztos, hogy csökkenni fog a korrupció, mert azt a rendszert valamint még ki is kell építeni. Tehát amikor jönnek az új szereplők, a tök új emberek, azoknak bele kell tanulniuk. Az ön intenzív harcát a korrupció leleplezésért sokan már nem egyszerű kitartásnak, hanem egyfajta megszállottságnak látják. Arra vagyok csak kíváncsi, hogy az ön szemében hol húzódik a határ a küldetéstudat és a rögeszme között. Ugye ezt a őrültek nem szokták tudni, hogy őrültek, tehát én remélem, hogy nincs azoknak igazuk, de azt mondják, hogy megszállott vagyok. Kétség kívül részben én is hozzátettem a magam kis munkáját, hogy ne maradjon ez a hatalom, de azt is láttam, és talán ez egyre több embernek ez látszik, hogy nem csak az idézőben csak az ellopott pénz hiányzik. Bár ideadta azt a sok ezer milliárd forintot az EU, aminek az lett volna a nagy feladata, hogy úgymond versenyképesebb legyen a magyar gazdaság, jobban működjön a magyar gazdaság, de nem ez történt, hanem rosszabb lett, mert ugyan növekedett úgy egy picit a GDP, de ezek a cégek nem abban versenyeztek, hogy ki tud jobb dolgokat feltalálni, újítani, kinek jobb a marketingje, ki a tisztességesebb, hanem abba versenyeztek, hogy ki tud több ilyen pályázati huncutságba részt venni, ki fizet többet vissza a Fidesznek, ki van közelebb a Fideszhez, és ez nem jó a társadalomnak. De hol húzódik a határ a küldetéstudat és a rögeszme között? Valószínűleg ott lenne, hogyha az ember akkor is csinálja, ha azt gondolja, hogy lehetetlen már valamit elérni. Ott lenne a határ? Igen, mert ha ez nem lenne valóság, akkor ez egy rögeszme lenne, de sajnos ez egy valóság volt. Tehát én szerintem nagyon sok konkrét példával be tudtam mutatni ezt a felépített, egészen grandiózus hálózatot. Na de, ha már ezt említi, az eszembe jut, hogy egy idő után az előfordulhat-e, hogy az ember elveszíti az egyensúlyérzékét, és már mindenben visszaélést, manipulációt, bűnös szándékot, adott esetben korrupciót lát. Magyarán hogyan védte magát attól, hogy a korrupció folyamatos kutatása ne tegye cinikussá vagy bizalmatlanná mindennel és mindenkivel szemben? Jó kérdés. Nem tudom, jók az emberi kapcsolataim, remélem. Tehát sajnos a politikában nagyon kevés szövetséges maradt, ez tény, de maradtak. Tehát azért maradt még a igazságtalanul, ugye leáltalánosítva óellenzéknek becsmérelt társaságban is voltak nagyon jó és nagyon komoly emberek. A ellenállásban, a tüntetésekben is nagyon jó és nagyon komoly emberekkel találkoztam, tehát én nem lettem, az tény, hogy nem lettem egy megkeseredett valaki. Pedig lehetne, tehát tényleg ennyi bűntől ennek lehet, hogy lehetne ilyen veszélye.
Azt mondta talán első csalódottságában a választási eredmény után, hogy visszavonul a közélettől, hiszen van szép hivatása, szép családja, ezentúl nekik él, de láthatólag ez olyan könnyen nem megy önnek, hiszen minden nap ír a Facebookra, véleményezi a politikai közéleti ügyeket, az önkormányzatokat érintő parkfenntartási ügytől, hogy valami aktuálisat mondjak, Orbán győző kőárazásáig és a 60 pusztai zebrákig, és még mostanában is befúj a szél a rendelőjébe bizonyos leleplező dokumentumokat. Behozza a kis cica. Ez átmeneti, amolyan leszokási periódus, vagy tényleg nem lehet, tényleg nem tud nem figyelni a közéletre? Tény, hogy engem is meglepett, amikor azt mondtam, hogy visszamegyek átorvosnak. Én azt hittem, hogy nem fogok híreket nézni, ez nem jött be teljesen. Az például, hogy nagyon pozitív, hogy nincs ilyen posztolási kényszer. Ha éppen hát ahhoz képest nincs a Facebookra kedvem, épp elég gyakran ér. van, amikor minden nap, de van, amikor 3-4-5 napig semmit, és ez lehet, hogy így is lesz. Azok a témákkal foglalkozom, amik már elindultak, és amiket tényleg nagyon nehéz elengedni. Úgyhogy én nem tudom azt ígérni, hogy nem fogok foglalkozni már közélettel. Nem lehet, hogy arról van szó, hogy ön annyi mindent látott az állam, a politika hatalom működéséből, annyi ügyet tárt föl, hogy ma már nem képes nyugodtan élni azzal a tudattal, hogy nem tesz semmit. A családom egyik része az nagyon határozottan azon a véleményem van, hogy apa, neked nem szabad több ilyet csinálni. Többek között a fiam azért lobbizik, ugye, hogy minél többet jöhessen hozzám a rendelőbe. Ő már végzett állatorvos? Nem, ő harmadéves. Bécsben tanul, büszke vagyok rá, nagyon jó a Bécsi Egyetem. És miért oda ment? Miért nem a Magyar Állatorvostudományira? Mert a Magyar Állatorvostudományi Egyetemen nagyon sok probléma van, már az én koromban is, és ez nem változott sokat, és sajnos azt kell mondani, hogy egy ég és föld, ami ott van. De ő például nagyon szeretné, hogyha minél többet rendelnénk együtt. Ezt akkor is meg tudom ígérni, hogyha néha elolvasok egy cikket, vagy hogyha néha behoz a macska valami papírt, azt még kiteszem, kiposztolom. Ha már korábban is szóba került egyszer-kétszer Magyar Péter a beszélgetésben, korábban azt is mondta, hogy nem hisz a megváltó emberekben, mégis a magyar politika újra és újra azt mutatja, hogy egyetlen személy köré szerveződik, az előző 16 évben ugye Orbán Viktor köré, legújabban pedig Magyar Péter köré. Nem lehetséges-e, kérdezem, hogy a magyar társadalom többsége valójában nem intézményeket, nem annyira demokráciát akar, hanem vezért. És ha ez igaz, akkor nem sokkal mélyebb válságról beszélünk-e, mint amit egy egyszerű kormányváltás képes megoldani. Ezt rövidesen meg fogjuk tudni, hogyha 4 év múlva megalakul egy új fair választási rendszeren megválasztott parlament, akár magyar miniszterelnök úr vezetésével, akár nem, de mégis egy többpárti parlament, akkor hál' Istennek ez a elmélet megdőlt. Az egy nagyon nagy baj lenne, hogyha úgymond a társadalomnak mindig ilyen erős nagy vezetőkre lenne szüksége, mert abból azért mindig előbb-utóbb baj van. 4 év múlva ezt meg fogjuk tudni, hogy ez történt-e most is, vagy sem, de most egyelőre minden reményünket abba kell vetni, hogy ez nem így lesz. Egy kicsit már a magánviszonyaira is térve, egyszer azt írta a Facebookon, idézem, a feleségem azt szoktam mondani, hogy szerintem én vagyok a legostobább politikus ebben az országban. Ebben nyilvánvalóan volt önirónia, de vajon nincs ebben egy fájdalmas igazság is, hogy miközben más politikusok karrierpozíciókat, kapcsolatokat és hatalmat építettek, ön gyakran és szinte kizárólag olyan ügyek után ment, amelyekből politikailag semmi haszna nem származott. A családja hogyan élte meg ezt? Volt olyan időszak, amikor például a felesége vagy a gyerekei azt kérdezték, hogy megéri ez nekünk? És ön akkor őszintén mit tudott válaszolni például erre a kérdésre? Ezt azért remélem, hogy ironikusan mondta a feleségem. Alapvetően hiszek a demokráciában, és azért sokszor átbeszéltük, és sokszor a szavazás kimenetele ez kétséges volt. Hát milyen szavazás kimenetele? Hát, hogy most akkor folytasd apa, vagy ne folytasd, vagy folytasd Ákos, vagy ne folytasd. Erről szavaztak családilag? Sokszor úgy ezért ezt átbeszéltük, de ha jól meggondolom, sok tekintetben nem érte meg, tehát még anyagilag sem érte meg, de volt néhány dolog, amit utólag tudtam meg, hogy néhány dolog mennyire megviselte őket. Korábban, amikor egy-egy választási kudarc volt, amikor a Fidesz visszajött, volt néhány nagyon csúnya inzultus, amikor nagyon csúnyán szóltak oda nekünk. Mocskoltak engem úgy, hogy a gyerekeim is ott voltak.
És akkor nekem ez nem tűnt úgy föl, de ez utólag most néhány beszélgetésből jött, hogy ez mennyire megviselte a fiaimat. Ezt nagyon sajnálom, de alapvetően végül is mindig támogatták, mindig tudták, hogy hát apa, igazad van. Őről, hogy azt már korábban is megállapítottuk, az a kép alakult ki, hogy rendkívül makacs, következetes és nehezen eltéríthető ember. Ez politikusként persze erény, de vajon férként és apaként is az? A családi életben is pontosan ugyanúgy viselkedik, mint a politikában? Szóval mindig igaza van? Abszolút nem. De szerintem, ha bejönnének, ők is elmondanák. Abszolút nem. Ott megadja magát? Igen, tehát én hiszek a demokráciában, és a családon belül is. Bár persze néha megkapom, hogy a végén azért mégis az van, amit erről beszélek. Én szeretnék, de szerintem ez nem így van. Például a felesége az az ember az életében, aki előtt időnként mer gyengének is mutatkozni? Persze. Én a politikában is mertem gyengének mutatkozni, meg is vertek, ugye. Mi az a tulajdonság, amit valószínűleg a legtöbb ember egyáltalán nem ismer önből? Hát a kompromisszum keresés, tehát a kislányom, ha itt lenne, ő mondaná, hogy ez az első szavak volt, egyike volt, amit megtanult a kompromisszumot. De én is így nőttem föl, az én családomban édesapám soha nem mondta azt, hogy fiam, ezt kell csinálni, és így csinált. Hanem mindig elmagyarázták, hogy ezt így kell csinálni. És soha nem volt az, hogy most maradj csöndbe, ez neked semmi közöd, hanem elmondtam a véleményem, és azt engedték elmondani, és ez, szerintem ez egy jó dolog. Tehát a legtöbb ember azt mondja, hogy amit nem ismer, vagy nem hiszel önnek, hogy kompromisszumkereső. Igen, ez így van. Szeretném, ha beszélnénk egy keveset végezetül a foglalkozásáról, szakmájáról, hivatásáról is. Ön állatorvos, és saját ugye kis állatklinikájuk van Szekszárdon. Ebből adódóan nyilván van véleménye arról is, hogy hogyan bánik a világ és benne a magyarok az állatokkal. Hogyan látja ön ezt a kérdést? Ugye 98-ban kezdtem, ez akárhogy is nézzük, ez 28 év. 28 év, az sok. Az sok. De akkor még egész más volt az állattartás kultúrája, tehát ma már rendkívül sokat fejlődött ez, és úgymond már az egyszerűbbnek mondott embereknél, tehát a kevésbé iskolázott embereknél is persze vannak kirívó negatív példák, de nagyon sok javulás van az állattartás kultúrájában. Igen? Én meg azt látom, híradásokban olvasom, és nem hiszem el, hogy ezt ember műveli a kiszolgáltatott állattal. Az emberi butaság az létezik természetesen most is, de teljesen egyértelműen, mint állatos tudom mondani, hogy sokkal-sokkal ritkábbak. Ezek a kirívó, nagyon durva állatkínzások, vagy helytelen állattartások. Hát régen azt mondja, hogy tényleg több volt? A sajtó, meg a közösségi média miatt ugye van egy olyan érzéki csalódás, hogy ez a világ sokkal rosszabb lett, és hogy valószínűleg sokkal rosszabb annál, mint amilyen rossz, rengeteg probléma van. De például ezen a területen én szerintem azzal együtt, hogy nagyon sokat lehetne még fejlődni, de van változás. Na de akkor azt mivel magyarázza, hogy Gajdos László az élő környezetért felelős miniszter mellett számos hiteles szakember jelent meg abban a minisztériumban, köztük Pompár Ágnes állatvédő, aki kifejezetten az állatjólétért lesz felelős. És gondolom, itt nem csak a felelős állattartásról és az elhagyott menhelyen élő állatok védelméről van szó, hanem a nagyüzemi állattenyésztésben élő állatokkal való bánásmódról is. Ön szerint hogyan lehetne megértetni az emberekkel, hogy az állatok is szenvedő, érző, sőt okos lények, akikkel nem szabad brutálisan bánni, nem szabad őket tárgyként kezelni? Igen, egy hosszú folyamat, és az egy nagyon jó dolog, hogyha kormányzati szinten ezzel az eddiginél komolyabban foglalkoznak, de az a nagyon sok civil ember, akik ma már ugye úgymond influencerek, művészek akár, a politikusok is akár, akik erről beszélnek nap mint nap, azért ennek van értelme és van hatása is. Egyébként az állatkínzásokkal ugyanaz a teendő, mint az emberi viszonyok rendbetételével, tehát egyrészt büntetni kell a bűnt, használni is kell azt a jogot. Egyébként ezek a büntetési tételek most már elég magasak, az kérdés, hogy a bíróságokon ezek a gyakorlatban is megjelennek-e,
De a másik, meg mint mindenben az életben, a nevelés, meg a felvilágosítás. Ez egy hosszú folyamat, csinálni kell, az állatorvos kollégáknak is ez is egy feladata. Csak én nem vettem észre, de mintha ön politikusként sohasem szólalt volna meg a parlamentben, vagy azon kívül az állatok érdekében. Miért nem? A korrupció ellenes harc ennyire elvonta a figyelmét? Nem vagyok benne biztos, hogy nem szólaltam fel. Kezdetben igen, még ott ugye a 2016-os időszakban, és szerintem ott állatvédelmi kérdésekben is szólaltam meg. Próbáltam most visszakeresni, de nem találtam egyet sem. De ez nekem fel sem tűnt, mert ez ugye napi rutin az embernek, hogy a rendelőbe ezzel folyamatosan foglalkozik. Meg nekem nem ez volt úgymond a profilom. És ha már erről beszélünk, van egy kérdés, amit muszáj feltennem. Magyarországon az átlagember pénztárcája számára gyakorlatilag megfizethetetlenek az állatorvosi díjak, a házi kedvencek, kutyák, macskák gyógyítási költségei. A beteg állatok szenvednek, és velük együtt azok a gazdák is, akik szeretik őket, de sok esetben nem futja a családi költségvetésből a sok 10 és 100 ezer forintos gyógyítási, műtét és gyógyszer költség. Mi a megoldás erre az állatorvos az ön szerint? Ez egy borzasztó nehéz kérdés, és amikor azt mondta, hogy ettől szenvednek a tulajdonosok, meg természetesen sokszor az állatok is, szenvednek az állatorvosok is. Hát akkor miért nem olcsóbbak? Azért, mert amikor ugye azt látják, hogy mondjuk egy kezelésért vagy egy vizitér elkér egy állatorvos 15 vagy 20 ezer forintot. Hát ha csak annyit. 40 ezer alatt nincs is ilyen. Egy állatorvosnak meg kell venni azt a rendelőt. Egy állatorvosnak asszisztenseket kell fizetni. Egy állatorvosnak, ha komolyan veszi a munkáját, akkor illene éjszakánként is dolgozni. Tehát, hogyha lebontjuk az állatorvos kollégáknak az óradíjait, akkor sajnos azt kell mondanom, hogy jóval kisebb óradíjak jönnek ki a végeredményben, mint mondjuk egy ügyvédnél, de nagyon gazdag állatorvos sem fog ismerni, olyan nagyon sokat nem fog ismerni, akik úgy akkor összehozom a pesti kollégáival, esküszöm. Én meg összehozom majd vidéki kollégákkal, tehát egy nagyon kemény munkával egy tisztes megélhetést el lehet élni, és ez egy nagyon nehéz dolog. Azért nehéz dolog, mert ahhoz, hogy mi jó diagnózisokat mondjunk, meg jó terápiákat mondjunk, sokszor nem egy vizit elég. Tehát ahhoz nem elég nekünk ránézni. Igen, de hát annyi vizit annyiszor sok 10 000 forint. Nem az. Sokszor az állatok gazdai nem tudják kifizetni. Hála Istennek, ma már elég sok állatvédő szervezet van, akiknek ebben a területen az a feladatuk, meg az a munkájuk, hogy állatoknak gyűjtenek pénzeket. És vannak, hála Istennek, ma már jól működő állatvédelmi szervezetek, akik ilyen esetben kezdenek gyűjteni, és aztán ezek az állatvédő szervezetek megpróbálják előteremteni ezeket a feltételeket. Cinikusnak hallatszik, de politikusként is el tudom mondani, hogy amikor az ember egy állatért felelősséget vállal, akkor ezt is tudja, hogy állatorvosi költség is van. Nagyon sokszor én magam meg szoktam lepődni, hogy milyen horribilis pénzeket kifizetnek játékokra, tápokra, különböző dolgokra. Az állattartással ezzel az állategészségügyi költség is hozzátartozik. Talán kezdeményezni kellene önöknek, állatorvosoknak, a szakmai szövetségnek, vagy egyesületnek, hogy például kötelező legyen azt is bizonyos anyagi korlátok között biztosítást kötni a házi állatokra, mert akkor a biztosító ezeket a nagy költségeket egyben ki tudná fizetni, és ha az ember ezt mondjuk 10 000-enként fizeti be havonta, talán az úgy jobban megoldható, mint egyszerre a 200-300 ezer forint. Igen, a jól működő nyugati társadalmakban egyébként ez a biztosítás, ez létezik. Magyarországon is voltak ilyen próbálkozások, nem nagyon váltak be, mert visszaélések voltak belőle, akár gazdi szinten, sajnos néha állatorvosi szinten is, de ezzel ugye lehet vissza is élni. Az akkor egy drasztikus megoldást tudok elképzelni, hogy most a közjegyzőknek, ha jól olvastam, szabályozni kívánja az árkatalógusát a kormány, sajnos az állatorvosoknak is kellene központilag korlátozni, hogy mit, milyen áron, és hogy ne legyen ilyen különbség, amire egyébként az előbb ön utalt, hogy ön 15-20 ezer forintért vizitel, ugyanez Budapesten, meg Budapest környékén, egészen biztosan tudom, hogy minimum a kétszeres. Sajnos az a baj, hogy volt ilyen, a kommunizmusban volt ilyen, amikor előírták, hogy mit kérhet el egy állatorvos. Egyrészt
akkor sem működött, mert aztán voltak, akik fű alatt többet kértek el, másrészt meg ez bizonyos tekintetben ugye azért előbb-utóbb az ellátás színvonalán is meglátsana. Záró kérdés. Az ember a gyerekeinek gyakran nem azt adja tovább, amit tanítani szeretne, hanem azt, ahogyan ő maga él. Ön szerint a gyerekei mit tanultak öntől az elmúlt 13 évben? A bátorságot, a makacságot, netán a kötelességtudatot, vagy esetleg azt, hogy néha túl nagy árat fizetünk azokért az ügyekért, amelyekben hiszünk? Nyilván mindig az ember szeretné, hogyha a gyerekei a pozitív dolgokat dolgoznák fel, és ezt tanulnák belőle, és én nagyon remélem, hogy abból, hogy most ugye kikerültem a politikából, ebből nem azt látják, hogy nem érdemes dolgokkal elszántan foglalkozni. Nekem azt mondják, hogy büszkék erre, és ugye volt az a pár nap, amikor az ember ez a nyugdíjba küldésen kesereg egy kicsit, akkor azért ezt ők mondták, hogy apa, hát te itt győztél, elment az Orbán, és hála Isten, hogy jössz haza, és akkor majd dolgozunk együtt a rendelőben. Tehát én szerintem ezt ők így fogják föl. Érdekes volt önt megismerni és belelátni gondolkodásába, talán sikerült a nagy közönségben élő hatházi képet kicsit árnyalni ezzel a beszélgetéssel. Köszönöm szépen, hogy ránk szánta ezt a jókora időt, és minden jót kívánok önnek civil életében, ha ugyan meg tud maradni civilnek. Meglátjuk. Köszönöm szépen. Ezúttal Hatházi Ákos korábbi országgyűlési képviselő, jelenleg már állatorvos volt a vendégünk, akivel politikai pályájának jelentősebb fordulatairól, az Orbán rendszer korrupciójának rendszerformáló szerepéről, a 13 éves közéleti küzdelem áráról, valamint az állatorvosi hivatás, az állatvédelem fontosabb kérdéseiről beszélgettünk. Ha ön fontosnak tartja az ilyen és ehhez hasonló beszélgetéseket, már csak saját látókörének szélesítése miatt is, kérem, iratkozzon fel a csatornánkra, ha még nem tette, lájkolja ezt a videót, ajánlja ismerőseinek és barátainak, és ha van rá lehetősége, segítse podcastjaink folyamatos készítését. Támogathatnak bennünket például itt a YouTube-on a köszönet gomb megnyomásával, vagy a patreon.com Friderikus Podcast oldalán is fogadunk támogatásokat, ez egyébként angol nyelvű felület, de magyar nyelven a donebly.com-on keresztül is segítheti munkavégzésünket. A videó alatt, a műsorleírás után további támogatási lehetőségeket is felsorolunk, ezúttal is köszönök minden támogatást. És mivel vannak céges támogatóink is, most az ő rövid, néhány másodperces üzenetei következnek, aztán még visszatérek. Fedezze fel Ázsia szépségeit az OTP Travellel, az ázsiai utazások szakértőjével. A valódi értékeket személyesen kell továbbadnunk. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Legközelebb, előre láthatólag, mához 2 hétre teszünk fel újabb beszélgetést, addig ajánlom ezt megelőzően júniusban felkerült podcastünket, ami egy csoda gyerekkel, pontosabban csoda számba menő fiatalemberrel, Boros Misi zongoraművésszel készült, mert ahogy egy néző kommentjében jellemezte, ilyen ember 100 évente legfeljebb egyszer születik. Magam is valami hasonló véleményen vagyok. Tehát amíg legközelebb találkozunk, nézze vagy hallgassa meg ezt a podcastet a Csoda gyerekkel, Boros Misivel.